A Let's Do It Yourself-fel úgy döntöttünk, hogy kipróbálunk egy olyan témát, ami még nem volt a csatornán, ugyanis még vonatokkal, mozdonyokkal nem foglalkoztam, és elküldték nekem ezt a Vapor Train elnevezésű modell, ami 976 darabos, 16 év felett ajánlott, és hogy jól tudom, egyébként motorizált is. És mivel jeleztem nekik, hogy oké, de nekem nincs sípályám, meg ilyesmi, amin esetleg ki tudom próbálni, ezért küldtek hozzá síndarabokat is, amikből elvileg összerakhatok itt egy sínpályát, amin már azért sokkal jobban fog mutatni ez a motorizált készlet. Úgyhogy ma ezt fogjuk szemügyre venni. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Kimondottan nagyon unboxingolni nem fogok, mert nincs különleges doboza, valamint mivel mock készletről van szó, ezért nem lesz olyan sok extra benne. Az elején látjuk magát a mozdonyt, amit meg fogunk kapni. Szerintem ez egyébként egy gőzmozdony lenne, legalábbis hogyha helyesek az infóim. Nézzük meg gyorsan, hogy mire rejtőzik a dobozban. Van benne egy összerakási útmutató, ezt így szokták hozzá csatolni, QR kóddal beolvassuk és el lehet tölteni, én már letöltöttem, majdnem 300 lépésből áll egyébként, tehát ahhoz képest, hogy nem olyan hatalmas modell, ahhoz képest eléggé szét van bontva, akkor van egy nagy zacskóba egy adagnyi alkatrészünk, és igen, itt látom már a zacskóba a motorizált elemekhez szükséges power functionokat. Ezt hogy lehet ilyen szarul körbeírni, már elnézést. Szóval a kis zacskóba megtaláljuk a Power Unitot, meg az egyéb motorokat gondolom, valamint egy Let's Do It Yourself-es matricát is kapta. Úgyhogy ez nagyrészt ömlesztve van, maximum ezeknél a mokoknál alkatrészenként szokott szétválogatva lenni, úgyhogy az a része lesz icipicit macerásabb. És akkor nézzünk bele egy ilyen kis dobozba, mert ha jól tudom, ez mindhárom doboz ugyanazt tartalmazza. Gyorsan ki is pontom, már hogyha engedi, csak de nehezen adjunk el. Na szóval, ebbe is van egy összerakáshoz való QR kód, de kiesik a kezemből, és akkor itt vannak a sínpályának az elemei, és hogyha jól tudom, akkor tényleg mindháromban ugyanez van, és akkor ebből összeépíthetek egy nagyobb sínpályát. Hát azt majd meglátom, hogy fogom szétszedegetni itt az összerakásnak a fázisait, attól függ, hogy haladok. Remélem jó minőségű lesz az egész, és remélem, hogy működni is fog a végén. Én előzetesen azért utána olvasgattam ennek a mocknak, hát elég vegyes vélemények voltak róla a Replicable is, úgyhogy majd levonjuk a konklúziót a végén. Úgyhogy én elkezdem az összerakást, nem menjetek sehova, és akkor mindjárt meglátjuk, hogy hogyan is áll össze ez a vonat. Ez az első rész, amit meg akarok nektek mutatni. Az elején a vonatnak a alját kellett megépíteni a kerekekkel. Hát ez nagyrészt egyébként egy System Technic keverék. Eddig ide mindenhova, itt takarva van, kellett ezeket a pici fogaskerekes mechanizmusokat beépíteni, amiket úgy kellett berakni, hogy már ugye körbe volt építve. Ezeket nagyon imádom, ezeket a megoldásokat, de csipeszekkel megoldottam, hogy a tengelyeket át tudjam tolni rajtuk. És akkor most lényegében, hogyha elkezdem ezt a tengelyt forgatni, akkor a középső kerék kivételével egyébként forognak, azok nem csatlakoznak úgy hozzájuk, hát kíváncsi leszek, hogy az majd hogy fog a mechanizmushoz csatlakozni. Megnéztem, és jól raktam eddig össze igazából. Úgyhogy ez az első fázis az én szememben. Lassan eljutok az építés feléig, már be kellett helyezni a 2 darab MS motort is, ami majd mozgatja szépen a kerekeket. Szerintem tök jól néz ki, továbbra is. Az eleje is tök jól megépült már. Hátulja is kezd alakulni, a kerekek még mindig tök jól néznek ki. Hát, próbáltam már rákötni egyébként a vezérlőegységre. Nem tudom, hogy mennyire stabil ez így, mert jól csatlakozik itt a fogaskerékhez, csak amint elindítom, akkor képes ez a motor szépen így kiugrani a helyéről. Utána olvastam neten, és másnál is előfordultak ilyen problémák. Úgyhogy kíváncsi leszek, hogy majd a végén még azt rá kell valamivel rögzíteni, vagy ha nem, akkor van esetleg valami
másmilyen megoldási lehetőség. Egyébként végül is működik mind a távirányító, mind a vezérlőegység, mind a két motor, tehát tud menni előre-hátra, hogyha úgy van. Hát meglátjuk, hogy milyen lesz a végeredmény. Egész szépen halad a mozdonyunk, a motorrész most már körbe van építve, készül az oldalra, elkészült a hátulja, bekerült ide a vezérlőegység, amire rá is csatlakoztattam a motorokat. Már kezd testet ölteni az eleje is, úgyhogy annyira nem sok van már hátra, legalábbis az elemszámból ítélve. Láthatjátok, hogy sajnos a fekete elemeken azért előfordulnak karcok, tehát annyira szépen élénken fekete nem lesz azért, mint a renderelt képeken látszik. De ettől függetlenül én elégedett vagyok. Azért óvatosan kell fogdosni, mert főleg itt az elején a mozdonynak, alul is, elől is azért vannak egész könnyen leeső, lepattanó részek. És például itt elől, ezekbe a kis fogantyúkba kellene belerakni ilyen piros, rugalmas elemet, és mint láthatjátok, itt vannak még bőven feketék, de egyszerűen ezek nem hajlanak annyira, amiket biztosítanak, mint amennyire kellene a MOG tervei szerint. Lehet, hogy ezeket melegíteni kellene, és akkor úgy lehet oda pattantani, úgyhogy lehet, hogy az én modellemen ezek le fognak maradni, de enélkül is egészen jól néz ki ez a vonat. Elkészült a mozdony, ami egyébként egy német gyártású Dampflok 99.72-es, nem tudom, pontot kellene mondani. Gőzmozdony az 50-es években kezdték el gyártani, és egy rendkívül strapabíró gőzmozdony. Egyébként a mai napig vannak üzemelő példányai, tehát Németországban, hegységekben turistákat szállítanak vele, és a legmostohább körülmények között is megállja a helyét a mozdony. Egyébként ez egy keskeny nyomtávú mozdony, azt jelenti, hogy a nyomtávja az 1 méteres csak. Szerintem tök jól néz ki ez a modell. Azt már korábban megemlítettem, hogy sajnos ha fekete elemeken, főleg ezeken, picit a karcolások, hibák azok belerondítanak. Nincs sok, de azért itt-ott észre lehet venni. Mivel ez egy széntüzelésű mozdony, sejtésem szerint ez a rész itt hátra, ez a szürke elemekkel felpakolt rész, ez lenne, valószínűleg ez a széntároló rész, de annyira én nem mozgok otthon a vonatok, mozdonyok terén, ezért igyekeztem utána nézni, de azért nem akarok nagy hülyeséget mondani. Szerintem tök jól néz ki, elől-hátul, egyébként egészen stabil, én már itt ráhelyeztem arra a sín részletre, ami alapból jár hozzá, hogyha jól tudom. Én még kaptam pluszban, hogy ki tudjam bővíteni, de hát azt majd a következő videóban nézzük meg, hogy a motorizációja működik-e. Még annyi gondolatom lenne a modellel kapcsolatban, hogy látjátok, hogy itt fentre fekete hóz elemeket, cső elemeket, valamint lentre szürke és vörös elemeket is kellett felhelyezni. Ezeket nem mutatja pontosan, hogy hány centire kell vágni, úgyhogy én ezeket úgy sac per kb. Méregettem, és hát sajnos egy kicsit csúnyácska lett, de azért sikerült belőni, hogy nem teljesen pont ugyanolyan hosszúságú. De itt az elejére is jött volna, azt már elmondtam, de ott annyira hajlítani kellett volna, hogy az a biztosított elem, amit a Let's Do It Yourself küldött, az alapjáraton nem képes arra, hogy annyira hajoljon. Nem próbáltam még leszedni a tetejét, úgyhogy nem tudom, hogy ha bármi probléma van a motorral, akkor mennyire lehet könnyű lepattintani ezt a borító részt. Hát lehet, hogy ki kell majd próbálni. Ha leveszem a sínről, akkor láthatjátok, hogy itt elől és itt hátul van egy-egy ilyen jobban mozgó rész. Hogyha jól tudom, ezeken helyezkedtek el a futókerekek, ezek ilyen vezető kerekek voltak. Konkrétan ezek nem hajtott kerekek, hanem a mozdonynak a kanyarodását segítették. És akkor kicsit óvatosan, de vissza lehet helyezni. Hát azért annyira nem könnyű egyébként ráhelyezni a sínre. El kell találni, hogy a kerekek hogy helyezkedjenek el ahhoz, hogy pontosan ráfeküdjenek. Hát most lehet, hogy nem is teljesen sikerül, no de mindegy. Hát, na mindegy. Valahogy áll. Az a lényeg. Igazából majd a motorizált részkipróbálásakor lesz fontos, hogy pontosan a sínen helyezkedjen el. Én még mindig kételkedek egy picit abban,
hogy fog ez a motorizáció zajlani. Nekem az gyanús, hogy ez a két szemközti motor, ami ott összeköttetésben van a meghajtásos, fogaskerekes résszel, az olyan mennyire lesz stabil. Mert már mikor rányomkodtam is volt, hogy lepattant az alatta lévő elemről, remélem, hogy nem fogja felnyomni. Szóval összességében ez a modell ez tök jó. Itt a futókerekeknek az elején, ebbe a kis fekete részbe kellett belehelyezni egy mágnest. Ezek úgy össze voltak tapadva, hogy alig tudtam kiszedni. Érdekes, hogy mágneseket alkalmaztak hozzá, de ezek is jól néznek ki, csak ezek mindig így lebillennek, mert elég nehezek. Szóval nekem a mozdony önmagában nagyon tetszik. Az összerakás során volt egy-két picit frusztrálóbb rész, amikor mindenképpen szét akart peregni, de egyébként egész stabil. Láthattátok, mikor az előbb felemeltem, hogy így már egyben marad. Ebben a videóban ezt a statikus verziót szerettem volna bemutatni az elkészülte után, mozgás nélkül, valamint láttátok az összerakás, szerintem ez most elég, és akkor 1-2-3 napon belül remélhetőleg pedig megérkezik az a videó, amiben a motorizációt akarom megmutatni, hogy működik-e egyáltalán. Picit tesztelgetem, és akkor utána megosztom majd a gondolataimat. Szóval let's do it yourself még egyszer. Köszi! Így megvan az első mozdonymodellem is, ami egyébként szerintem tök jó. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot, kommenteljetek nektek, hogy tetszik, legyen-e még a jövőben esetleg mozdony vonatmodell a csatornán, én pedig hamarosan jövök a motorizációt bemutató videóval, remélhetőleg egy picit kevésbé érces hangon. További szép napot nektek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!